középkori Magyarország területén és itt Szlovákiában is a Szent László legenda ábrázolása, illetve a Szent László életét bemutató képjelenet a leggyakrabban kutatott ikonográfiai témákhoz sorolható. Aránylag egymáshoz hasonló 14.-15. századi képciklusokról van szó, amelyek a magyar királyi szent életéből mutatnak fel jeleneteket. Szent László király a lovagi szentekhez tartozik, ilyenek elsősorban a nyugat-európai lovagi hagyományokban szerepelnek. Középkori templomokban a Szent László legenda falképe terjedelme miatt rendszerint a templomhajó északi falára került. A bőséges szakirodalom különféle szempontok alapján kutatja ezt a témát. Ikonográfiai, történelmi, ideológiai, összehasonlító szempontból, hangsúlyozva az ábrázolt erőszak magyarázatát, a történelmi kontextust, és a jelenet idő- és geográfiai keretét, vagy éppen a középkori ember mindennapi életének a hátterét képező körülményeket kutatva. A beszámoló nem foglalkozik történelmi, hagiográfiai vagy ikonográfiai aspektusokkal, hanem kiindulva László Gyula a Szent László legenda középkori falképei monográfiájából, amely közel 3 évtizede jelent meg, bemutatja a könyvben említett falképek mai helyzetét, állapotát Szlovákia területén. A könyv kiadása óta számos templomban műemléki falkutatást végeztek, az épület helyreállítását, esetenként a falképciklust alapos kutatás után restauráltak, és máshol feltártak az addig csak apró kutatószondából ismert falképeket, bővítve a legenda változatos ábrázolásainak ismeretét. László Gyula a Szent László legenda középkori falképei című könyvében 14 olyan helyről ír Szlovákiában, ahol fennmaradt a Szent László falképciklus, és 3 olyan helyet említ, ahol már elpusztult. Ezen kívül kutatásom során Gerát Iván középkori hadakozó szentek című könyvéből indultam ki, amely 2011-ben jelent meg, és szintén számba veszi a Szent György és Szent László legenda falképeit Szlovákiában. Nem volt alkalmam mélyebbre hatolni a témába, az adatokat a többi regionális műemléki hivatal kollégáival is konzultáltam, és azokkal a restaurátorokkal is, akik az utóbbi években valamelyik falképet restauráltak. A beszámolóm tehát elsősorban informatív jellegű, és a kutatókat további kutatás felé irányítja, a jobb áttekinthetőség érdekében a legenda falképeit azt szerint csoportosítottam, mennyire teljesek, illetve töredékesek. 25 helyet sikerült azonosítanom, a legismertebbektől a legújabb feltárásokig. Ezeket 5 tematikus csoportba osztottam. Teljes képciklusok, töredékes falképek, elpusztult freskók, eddig feltáratlanok, és a legújabb feltárások. Ez itt a teljes falképciklusok. Szlovákiában a legterjedelmesebb és legjobban megőrzött legendák elsősorban a Szepességen és Gömörben találhatók. Ezeket ma már nem csak a szakemberek ismerik, de a műemlékeket látogató szélesebb közönség is, ezért csak röviden említem őket. Esetenként beszámolok a mai állapotukról, illetve a legújabb restaurálásukról. Kakaslomnyic, vagy Kalomnica. A Szent Katalin plébánia templom szekrestjének az északi falán találjuk a legenda képciklusát, 1310 és 20-ra datálják. 1957-ben tárták fel kutatószondázás eredményképét. 1970 és 76 közt Spoločníkova és Sisel restauráltak, 1977-ben elkészült a freskó faksimile másolata is, amely ma a Kassai Kelet-szlovákiai Múzeum gyűjteményének része, pillanatnyilag a Találkozz gótikával című kiállításon látható. Az eredeti falkép jó állapotban van, eltekintve a lerakodó portól, amely kicsit szürkés filtert kölcsönöz neki. A látogató jól láthatja, a falképet nem takarja semmi berendezés, és a templom látogatásakor a sekrestje is hozzáférhető. Zsehra, a Szentlélek plébánia templom hajójának északi falán, a középső sávban látjuk a Szent László legendát, beleilleszkedve a hajófal gazdag freskó díszítésébe. Feltehetőleg a 15. század közepére dátálják, amikor 1954-ben rábukkanták
a régebbi Arbor Vitae képre a fal közepén, a legenda részét, amely átvette a korábbi képet, eltávolították. A legendát 1956 és 59 közt restaurálta Stout, Marianiová és Kutz, 2009 és 2020 közt az egész templom belsőt restaurálták, ezt Havasi és Holomány végezték, akik elsősorban tisztították és szilárdították a freskót, az aktuális állapota így már kitűnő. Csöppet továbbra tettem. Vitfalva, Vitkóce. Szent Fülöp és Jakab plébánia templom hajójának az északi falán és a Diadaliv északi részén található a 14. század második harmadára keltezett freskó, amelyre 1905-ben bukkant Hanula József a templom új kifestésén dolgozva, ekkor elkészítette a freskó akvarell másolatait is. 1999-ben restauráltak Székely, Zsuha és Drábova. Ez a Szent László legenda nem teljes, az elejéből leharapott egy részt a karzatra vezető lépcső. A legutóbbi restaurálás után jókárban van a kép, habár itt is érzékelhető a színezést fakóra váltó porlerakódás. Kraskovo, a mai evangélikus templom északi falán található a freskó, amelyet a 14. század harmadik negyedére datálnak. Huszka tartta fel a ciklust 1901-ben, 906-ban restaurálta is. A 80-as években a templomot helyreállították, a falképet ekkor Székely, Józsefik és Zsuha restauráltak. Itt a teljes képciklus fennmaradt. A hadak váradról való elvonulásával kezdődik, és a végén Szent László pihen a magyar leány ölébe hajtva fejét. A legutóbbi restaurálás óta jó állapotban van, a némi elszíneződést és kontúr összeolvadást benyomását csak a lerakodott szennyezés okozta. Rimavská bánya. A legenda képciklusa az evangélikus templom hajójának északi falán és a Diadaliv részén látható. Kompozíciója a karaszkói mintából ered, a 14. század végére datálják. Groh tartta fel a freskó részét és restaurálta terjedelmes átfestéssel egyetemben 1893-ban. A teljes feltárást és restaurálást legutóbb 1956 és 58 közt végezték Stout, Marianiová és Kutz. Pillanatnyilag a templom teljes helyreállítás alatt van, nem látogatható, a falképet is vastag porréteg fedi, nem engedve felismerni az apróbb részleteket. A tető és a kazettás mennyezet helyreállítása befejezetével készül a tulajdonos lehetőségei szerint a falfestmények restaurálására is. Gömörrákos, rákos. A következő képciklus a Szent Háromság tiszteletére épült plébánia templom hajójának északi falán a legfelső sávban kapott helyet. Egészen rendkívüli módon elsősorban számos vágtató lovast ábrázol. A szakirodalom a rákosi templomban épp a Szent László legenda freskóját tartja a templom legkorábbi festményeinek a 14. század végére datálva. 1895-ben fedezte fel a képeket Groh. 1906-ban teljesen feltárta a templom belső kifestését és számos átfestéssel nem a megfelelő módon restaurálta. Emellett akvarell másolatokat is készített. 2004 óta folyik a templom helyreállítása, és a falképek restaurálása Székely kezdte, Mamlik folytatja. A Szent László legenda pillanatnyilag teljes tisztítás után van, és a restaurátor tovább dolgozik rajta. Pónyiki. A Szeráfi Szent Ferenc tiszteletére emelt plébánia templom hajójának északi falán egy 4 jelenetre bontott Szent László legenda látható. 1478-ra datálva a képen talált felirat szerint. 1972 és 75 közt elvégezték itt a restaurátori kutatást, felmérést, restaurálási javaslatot, dokumentációt. A teljes templom belső
freskóinak feltárására. Ezt követte a restaurálás, uradnicsek a restaurátor és szakegyetemi hallgatóival együtt végezték 1992-ig. A freskókat addig több mészréteg fedte. A falfestmények eredeti intenzitásukból, színvilágukból és pontos részleteikből sokat veszítettek. Nem teljesen felmaradt képciklusok, elsősorban a templomok későbbi átépítései miatt, jön a Liptó Szent András, Liptovszki Andrej. Eltérően a hagyománytól a Szent András plébánia templom hajójának eredetileg nyugati falán kapott helyet a képciklus, amelyet a 15. század közepére datálnak. Csak a része maradt meg, mivel a ciklus középső részén később egy széles ablakot nyitottak. S jelenet utolsó része feltehetőleg a később lebontott déli hajófalon lehetett. Rendbontó a ciklus kompozíciója is, a jeleneteket jobbról balra haladva lehet követni. A festményeket 1930 és 35 közt Kern restaurálta, aránylag megfigyelhető átfestésekkel. Itt nem sikerült aktuális adatokat kapnom, a képeket csak az internetről hoztam le, de amennyiben lesz a jövőben lehetőség az előadások publikálásra, igyekszem majd beszerezni az aktuális fotókat is. Szent Mihályfa, Michal na Ostrove. Az utolsó ebbe a csoportba tartozó jól fennmaradt képciklusokat a Szent Mihály Arkangyal tiszteletére épült plébánia templomban láthatjuk. A hajó északi falán, a legfelső sávban a 11. század második felére datálva. A ciklusból csak szegmenssíves részleket láthatunk, a felső részeket a 18. században épült késő barokk boltozat ívei fedik. Ennek ellenére a fennmaradt jelenetek jól kivehetőek, a 80-as években helyreállították a templomot, 1988 és 89 közt tarták fel az addig átfedett falfestményeket. Pillanatnyilag a templom helyreállítás alatt van, a képek az internetről vannak, 2010-ben készültek, és jó állapotot mutatnak. Aktuális adatokat nem kaptam, ha lesz publikációs lehetőség, addigra bepótolom. Töredékes falképciklusok. Ebben a csoportban a legtöbb falkép a templom későbbi átalakítása miatt a tetőtérbe került, csak a későbbi boltozat felett látható. Ez a körülmény a templom további helyreállítási munkálatai befolyásolják a freskók csak részbeni fennmaradását és a mai állapotát is. Necpali, a töredékesen fennmaradt képciklusok közt talán a legismertebb. A templomhajó északi falán a körülbelül 1600 körüli épült boltozaton felül a tetőtérben látható. Itt egy nagyszámú lovas ádász hadakozó jelenete kapott helyet. Mivel a részletekben nem lehet egyenes utalást találni a Szent László legendára, az azonosítás elsősorban abból indul ki, hogy a templom maga Szent László tiszteletére épült. A freskót a 14. század végére datálják, 1910 és 12 közt Kern tartta fel a falképeket, és részben restaurálta is, és eközben elkészítette a részletek akvarell másolatait is. Az 50-es években Massányi restaurálta a képet, és a 80-as években a templom belsőt helyreállítottak, a vakolatot javítottak, a freskókat restauráltak. A Műemléki Hivatal archívumában található képek szerint, amelyek 2009-ben készültek, a falképek aránylag sérült állapotban vannak. Szepes Mincent, Biacauce. A Mincentek tiszteletére épült plébánia templomban a legenda a hajó északi falán volt eredetileg, és csak a későbbi 1747-ben készült boltozat feletti részletei maradtak fent, 1400-ra körülre datálva. 3 jelenetrészen jól azonosíthatók a legenda jelenetei. Várad ostroma az elején, és a kun vitéz karóba húzott fejével a végén. 1957-ben a templom kutatásakor bukkantak rá a képciklus maradványaira. 1958-ban feltártak és publikáltak a leleteket. 1960-ban a képeket Mariániová szilárdította és konzerválta, 61 és 61 közt Spoločníková és Sziszl restaurálták is. A freskó töredékek ma a tetőtérben sérült állapotban vannak. Vörös alma, Červenica pri Sabinove.
A túri Szent Márton plébánia templomban is csak töredékesen maradt fel a képciklus. Az 1733-ban készült hajóboltozat felett a tetőtérben, a hajó északi, de a déli falrészén is 1320-30-ra körül datálva. Rosszul azonosíthatóak a töredékek, többnyire csak a freskó alapfestése, a freszkó maradt meg, és az al secco részletek elpusztultak. Adataim szerint ezeket a képrészleteket nem restauráltak, erősen sérült állapotban vannak, a vakolat sok helyütt válik a faltól, és így a képek is pusztulnak. Alsó Motyesic, Dolné Motyesice. A Szűz Mária születése plébánia templomban a tetőtérben az északi falon maradtak fenn töredékek az 1788-ban készült boltozat felett. Feltehetőleg Szent László ciklusról van szó, csak részben vannak feltárva, kutatásra és konzerválásra várva. A torzó egy több jelenetes ciklus sugall. Az első ív felett valószínűleg Szent László és a Kun vitéz viadala látható, és a diadali felett az elrabolt leány lehet. A középső boltív felett valószínűleg az ellenséges hadsereg látható, az ablakok aránylag sematikusan vannak ábrázolva, inkább lineáris rajzról lehet szó. Feltehetőleg sejthetők további falképek a vakolat réteg alatt. Gútor, Hamuliakovo, a Szent László legenda töredékei a Szent Kereszt plébánia templom hajójának északi falán találhatók, a 14. század közepére datálva. 1979 és 81 közt a templom helyreállításakor rábukkantak a falképre, de többnyire már csak a vörösen aláfestett képkompozícióra. 1980 és 83-ban restaurálta a részleteket Rikotiová. Ennek a ciklusnak az az érdekessége, hogy két sávban készült egymás felett. Az alsó sávban kivehető egy lovassági jelenet, a felső sávban már gyalogosan viaskodik Szent László a Kunnal. Itt sem sikerült aktuális információkat szereznem, a képeket az internetről szereztem, amennyiben készül majd kiadvány a beszámolóból, addigra bepótolom. Süvete, Sivetice, az ismert antiochiai Szent Márgit tiszteletére épült körtemplomban is található egy töredék a Szent László legendából, a 14. század 60-as, 80-as éveire datálva. A hajó északi falán, de csak nehezen kivehető Szent László viadala a Kunnal, akinek a leány átvágja az inát. 1976-ban kutatáskor tárták fel a gótikus falképeket József Fík és Togner. 2007-ben kezdődött a rotunda helyreállítása, 2020-ig tartott az apszis vakolatainak és freskóinak restaurálása, 2017 óta már a hajófalán is dolgoznak. Jánstor restaurátortól kaptam aktuális fotót egy töredékről, aki most folytatja a restaurálást a hajófalán. Elpusztult legendák. Itt csak gyorsan említek 3 helyet, ahol a régebbi szakirodalom említi a Szent László legenda voltját. A 20. század 70-es éveinek közepéig állt az egy elhagyatott, kilakoltatott Ruszkinovce községben egy koragótikus Szent Ágnes plébánia templom. Zsári a Kéthajós szepességi templomok című művében leírja, hogy a hajó északi falán a Kun lefejezése jelenet látható. Miután szepesség részén kialakították a Javorina elnevezésű katonai gyakorlóterületet, a lakosság kilakoltatását követően a templom lett a közösségben az utolsó épület, amelyet lebontották, és a falakból nyert kövekkel utat javítottak. Tapolkomlós, Chmeljovec községben a ma már evangélikus templomban az északi falon voltak a falképciklus töredékei. Ezeket 1958-ban tártak fel, de a templom belső könyörtelen felújításakor 1966 és 67-ben teljesen eltávolítottak a maradványokat. Ezeket a képeket 1420 körülre datáltak, és az akkori szakemberek szerint itt
rendkívüli minőségű festményekről volt szó, amit iskolázott vándorló mester készíthetett manieresztikus alakokkal, gazdag drápériákkal, mint az úgynevezett szép stílus kései jeleivel is. Itt már Kassa látható, a kassai Szent Mihály kápolnához is tartozik egy elpusztult Szent László legendát 14. századból, csak említésből és Miskovszky akvarell másolatából ismerjük, mivel az 1904-es helyreállításkor már elpusztult, illetve eltávolították. A feltáratlan legendák, a beszámolóm része lehetne egy reménykedés kifejezése, hogy még mindig létezik a lehetősége annak, hogy eddig ismeretlen Szent László képciklusokat is találunk. Csupán írásbeli említést ismerünk a legendáról két hellyel kapcsolatban. A Harskút, Lipovnyi község plébánia templomát említi Timon Sámuel Imago Nove Hungárie című művében, ahol említi, hogy itt ősrégi kép ábrázolja a Szent Királyt a kunnal és a leányjal. Hasonlóan Szomolnok, Smolnyik városi könyve 1421. szeptember 11-éhez tartalmaz említést egy festőről, akivel megegyeztek, hogy minden szentek templomában stózba lefesti a legendát Szent László viadalát. Ez nálunk az egyetlen írásban dokumentált megrendelést a képciklust illetően. A Szent Fülöp és Jakab plébánia templom Sváb falu, Svábóce községben Divalt Kornél 1906-ban említ a hajó északi falán egy harmadik sávban látható töredéket a Szent László legendával. Ezeket a legutóbbi belső felújítás idején 1988-ban lefették egy festékréteggel. Ez az utolsó, talán a legkecsegtetőbb, a Slatvina község Mária mennybevétele plébánia templom. Divalt Kornél szerint a hajóban a legenda falképciklusát a hívők indítványozására átfestették, mert zavartak őket az életdús hadi jelenetek. Ebben a templomban 2017-ben fejezték be a többéves freskórestaurálást a szentély belsejében, és készítettek 3 kis kutatószondát a hajó északi falán. Az újabb vakolatréteg alatt rábukkanták a középkori falképciklus lefejezési jelenetére, Szent László tartja a kun fejét a hajánál fogva. Új leletek. Az utóbbi 2 évtized feltárásairól van szó, egészen új információkat nyújtanak, de több esetben csak hipotetikus az elvárás. A lelet feltárt vagy restaurált kép, vagy képtöredék formájában van. Nyitra Koros, Krusovce. A Mária mennybevétele plébánia templomban 2014-ben Koreny végzett restaurátori kutatást, és az északi falon Szent László ciklus talált. A feltárt részletekből egy terjedelmes legenda bújik elő, a sáv majdnem az egész északi fal hosszát foglalja el. A nyugati oldalon látjuk Szent László egy szürke lovon vágtatva kunak után, ez nyilván az első jelenet. Az elrabolt Lagyiva leány is azonosítható a kárdal. A legenda teljes feltárása és restaurálása a tulajdonos pénzügyi lehetőségétől függ, a jövő kérdése, és biztosan hoz még érdekes tényeket a legenda ügyébe. Silica. A mai református középkori templomban 2000-ben megkezdődött a kutatás, 2009-ben kezdődött a belső helyreállítás, restaurálás. A hajó északi falon középkori gótikus vakolat került elő, apró falképtöredékekkel. Tematikusan a kifestés nyilván hasonló lehetett a többi 14. század második feléből származó gömöri templomokhoz. A fal felső részén a Szent László legendából csak az a jelenet azonosítható, ahol a leány lesújt a kárdal a kun vitéz lábára, miközben a kun viaskodik Szent Lászlóval, hasonló töredék létezik Süvetén. A süvetei templom Szent László legendájáról találunk említést a régebbi művészettörténeti szakirodalomban, de Szilicén ez egy egészen új és eddig ismeretlen adat, itt a falat gombos restaurálta. És most már csak nagyon gyorsan, Krakovány Vágőr, Krakovani Stráže. A Szent Galusz templomban 2003-ban kezdték a helyreállítást, de a pénzforrás kiapadása miatt később leállt a munka. A restaurátori kutatást Mitnyik és Plaugnauti vezette, akik jelezték a hajó és szentély belsőben talált gótikus figuratív kifestés, habár erősen töredékes és sérült jellegekkel. A képeket nyilván freskó technikával készítették, és alszekó módon egészítették ki, és ez a második réteg már nyilván elpusztult. A hajó északi falának felső részén lehet látni lovasokat. Ez lehetne a legenda jelenete, datálhatóan a 14. században. 2010-ben a teljes
felület feltárásakor nehezen kivehető lovas jelenetek kerültek elő, barna kontúrral rajzolt ló és lovas mögötte, egy következő ló része és a lovas feje, ezek pusztulásához hozzájárult a hajó későbbi beboltozása és egy új ablak bontása. A templom belső már túljutott a tisztításon, de a restaurálás még várat magára. A legenda azonosítása eddig még csak hipotetikus szinten tárt. Az utolsó hely, ami nem Szent László legenda, de nagyon érdekes, Henckóce. Az utolsó újdonság, amiről ezen a konferencián szeretnék beszámolni, nem függ össze az eddigi Szent László fálképekkel. Minden szentek templomában, amely már évtizedek óta nem szakrális épületnek működik, az utóbbi években teljes helyreállítás történik, és ezt elsősorban a Gótikus út civil szervezet igyekezetének köszönhetjük. A helyreállítás fontos része a templom belső restaurálása is. A szentély belsejében 2002-ben fejezték be a munkát, a hajóban idén is még dolgoznak a restaurátorok. Tavasszal előkerült a hajó déli falon egy lovas alakképe, és nem messze tőle egy női alak is, és ezt eleinte ikonográfiai okokból a Szent László legenda részének vélték. Amikor előkerült az alakok mellett egy sarkany is, már világos volt, hogy itt sarkanyoló Szent Györgyről van szó. Csak azért csatoltam a beszámolomba ezt az új leletet, mivel érdekes nem csak maga a falkép előkerülése, de egyedülálló elsősorban a témája. Ez már ugyanis újkori falkép, a 16. század második felében készült, amikor a templomot már protestánsok használtak. És ezzel zárom a beszámolomat, remélve, hogy szolgáltam az új adatokkal a jövőbeli kutatóknak, nem csak saját kutatásra késztetve őket, de a meglevő falképek újabb és átfogóbb értékelésére is. Végezetül szeretném megköszönni a saját kassai hivatali munkatársaimnak a szövegen fordítását, a térképek látványos elkészítését, minden szlovákiai műemlékes kollégámnak, aki a saját területéről jövő információkkal segítette ezt az áttekintést elkészíteni, a restaurátoroknak, akik szívesen bocsájtották rendelkezésemre fényképeiket, és a többi szakembernek a segítséget is, akikkel volt szerencsém konzultálni. Köszönöm szépen!